Sziasztok! Madról vagyok, az Intuit egyik szerkesztője. A következő videómban megnézhetitek az LG Optimus 7-esének felépítését, valamint a Windows Phone 7 működését mangóval és magyarul. Sajnos a doboza már nincs meg a telefonon, de ha unboxot szeretnétek nézni, a YouTube-on van számtalan belőle. No, akkor kezdjünk is bele. Ő maga itt az LG Optimus 7. Fizikai gombokkal, szerintem sokkal jobb, mint a touchos gomb, mert mindig működik. Hátulja szácsiszolt fémből, 5 megapixeles HD-s kamerával, szerintem ilyen hobbi fényképezésre tökéletes. És itt látható a szép Windows Phone logó, hátlapot lepattintva figyelhetjük meg a 3,7 voltos 1500 mAh-es akkumulátor, mindjárt mutatom, ő az. Már is világítunk. Kiírja az akkumulátort, ugye fontos adatok láthatóak, amit én nem mutatok meg mindenkinek. Előlapi kamera nincs még rajta, itt a fényérzékelő, a távolságérzékelő elől. És akkor nézzük vissza szépen a kis hátlapunkat. Nagyon jó anyaga van. És akkor kapcsoljuk be a telefont. Akkor is beállítani a kamerán. Így. És akkor bekapcsoljuk. És kijelzőnek is szerintem nagyon szép képe van. És a PIN kódot eltakarom. Itt oldalt találhatóak a hangerőszabályozó gombok. Szép kis kamera. Itt az micro USB csatlakozó, még kis köröm segítségével nagyon könnyen kilítható. Itt is. Ide tudjuk tölteni, szinkronizálni, egyéb ilyen huncuttságra való. És hát szerintem a telefonról nem is tudok túl sokat mondani, itt a mikrofonja ugyebár. Telefonálási hangerő az tökéletes. Nagy számgombokkal hívunk egy ügyfélszolgálatot. Szüljük Önt a T-Mobile ügyfélszolgálatán. Felhívjuk szíves figyelmét, hogy a lakossági ügyfélszolgálat 1230-as hívószámát felváltja a 1430-as szám, melyen változatlan feltételekkel állunk rendelkezésére. És akkor maga a Windows Phone 7. Telefonálási rész, lehet látni szépen az előzményeket, lehet keresni is névre. És keresünk például. És itt lehet látni a munkahely, születésnap, szóval gyakorlatilag minden itt van, ami kellhet. És akkor itt a Facebook frissítések, fényképek. És visszatérve a kezdőképernyőre, láthatjuk, nagyon szépen mozognak az élő csempék, most bocsánat, lapkák. Benézünk a beállításokba. Ugye a Mango által már van lehetőségünk egy egyedi csengőhangra, amit a zoom segítségével tudunk hozzáadni, és műfajhoz a ringtone-t kell beírni, és akkor már szólíthatja a saját csengőt. Vannak gyári csengőhangok is, wifi, csatlakozik a jelszóval védetekhez is, ugye, sok videót ezt elmondják meg fórumokon, lehet, hogy nem működik, de működik. Bluetooth szerintem tökéletes, ha kikapcsoljuk, és akkor nézzünk egy névjegyet. Windows Phone 7.5. Sajnos magyar nyelven még nincsen beszédfelismerés, és ugyebár nem csak annyira kattintva lehet menni,
hanem lehet húzogatni is. És már ugye a Mangóban multitasking is, lehet visszafelé nézni az alkalmazásokat. Van szép magyar nyelvű piacterünk is, igaz, elég gyér még, de azért van rajta elég sok minden, szemnek és szájnak ingere. Xbox Live alatt találjuk a játékokat. Itt egy jó híres Angry Birds, hiszen nagyon szépen fut a telefonon. Most nem játszunk. Nézzük a telefonfényképeket. Fotóalbum, itt ugye itt az album választásán élő háttér van, ami folyamatosan változik. Vannak többféle albumok, ugye a fotóalbum, vannak mentett képek. Facebookunkat is szépen szinkronizálja albumok szerint. És hát azért mindjárt keresek egy szép képet. Van pár, de most például ez is szerintem jó kis képet. Nem tudom kamerán hogy látszik, de a multitouch is rendesen működik, ahogy kell. Semmi lassúság. Nincs akadás. Szóval, hogyha valaki most akar belépni az okostelefonok világába, a Windows Phone 7 a legjobb választás lehet. Nézzünk egy naptárat, át tudunk menni havi nézetbe, és így szépen húzogathatjuk a hónapokat föl le. Kezdőképernyő, és akkor nézzünk egy lock screen-t. Alaphelyzetből, ugye így tároljuk a telefont. Használatkor csak simán föl kell rántani, és már is használható a rendszer. Üzeneteknél már működik ugye a Facebook szinkronizáció is. Mint tudom, Facebook alapú cselekvés. Van gyári Gmail kliensünk is. Ahol szintén görgethetünk, amivel nem mondjuk, vagy lehet keresőt is használni. És hát ugye a People Hub, vagy a kapcsolatok, ez a telefonkönyvhez hasonlító és alkalmazás, itt is lehet ugye betűre keresni. És akkor a csempék rendezése. Megfogjuk a kis csempénket és odahúzzuk, ahova akarjuk, szépen lefelé és szépen fölfelé. Be akarjuk rakni máshol, szépen csinál magának helyet, és vissza akarjuk rakni oda fölülre, akkor szépen visszarakjuk oda, és így szépen összehúzódik. Internet Explorer, ugye a saját böngészője a Windows Phone 7-nek. Most ez nem a legegyszerűbb weboldal, de is gyakorlatilag multitouch az eszméletlen. És akkor ugye az LG-nek a saját alkalmazás az a panoráma felvétel. Most nem nagyon tudom megmutatni, de nagyon frankul összeilleszti a képeket. Hát mit is mondhatnék még a rendszerről. Ugye van saját Office-unk. Tehát kapunk saját SkyDrive fájlt és a Microsoft-tól, ahol tölthetünk fel dokumentumokat. Simán szerkeszthetjük is. Szerkesztésre kattintva. Zenehallgatásra, videónézésre szerintem a Zoom az tökéletes. Véletlen sorrend.